Sziasztok! Az ASMR Akadémia ismét egy külön kiadással jelentkezik. Lassan most már mondhatom, hogy a megszokott formában, hiszen volt már itt szó 2 videón keresztül a WWE pankrációs játékfigura gyűjteményemről, illetve nemrégiben a G.I. Joe Action Force maréknyi figura gyűjteményemről is. Ezeket bemutattam abszolút szubjektív, egyéni szempontok alapján. Nem gondolom magamat professzionális gyűjtőnek. Nem ismerem minden csínyát és pinnyát ezeknek a gyűjteményeknek. Nem is e célból mutogatom, vagy vitogtatom őket. Félre ne értsetek. Csupán az vezérel, hogyha már ennyi éven át megőriztem ezeket a dolgokat, akkor talán benneteket is érdekelhet, hogy mi volt a 80-as évek vége, 90-es évek játékfelhozatalából az, amit én idézőjeles gyűjtőként meg tudtam őrizni az azóta eltelt hosszú évek alatt. A mostani videó kicsit hasonló az előzőekhez, de természetesen más is. Hiszen most nem játékfigurákról lesz szó, hanem bizony könyvekről. Nagyon szerettem olvasni gyerekként, és ezt kihasználva szüleimtől sokszor kértem, hogyha külföldre tudtak menni, akkor karácsonyra, születésnapokra, húsvétra olyan ajándékot hozzanak, ami könyvajándék. És ha ezt össze tudtam kötni nyelvtanulással, akkor annak kiváltképp örültem. Mert a mai napig vallom, hogy sokkal egyszerűbb elsajátítani egy idegen nyelvet, hogyha az ember korosztályának megfelelően, érdeklődési körének megfelelően találkozik vele, és nem száraz tananyagként az iskolában. Tehát természetesen én is végigrágtam különböző nyelvek, különböző tankönyveit, jelesül leginkább angol tankönyveket. De azt gondolom, hogy az alapvető szókincsemet és beszédértésemet, illetve olvasási készségemet leginkább az alapozta meg, hogy ilyen és ehhez hasonló könyveket bújtam. Sőt, ez a sorozat, ami most már kimondom, a Masters of the Universe, közkeletűbb nevén He-Man könyvek sorozata, és a Lady Bird Books adta ki Angliában, Nagy-Britanniában. Ehhez a sorozathoz még hangkazetta is tartozott, ugye jócskán az iPodok, sőt a DVD-k, a CD-k világa előtt járunk, amikor még a szallagos magnók süvítettek, és felszabálták jó párszor a szallagokat. A kiadó pedig úgy gondolta, hogy ezeket a történeteket, ezeket a meséket a gyermekeknek nem csak szóban és illusztrációban, grafikában elevenítik meg, hanem bizony hangzóanyagként is. És ezek a korai hangos könyvek írtó nagy hatással voltak rám. Imádtam őket hallgatni, nagyszerű színészeket választottak a karakterek hangjául. Remekek voltak a fólik, tehát az olyan fajta zaj és zörejezés, ami alávestette ezeket a történeteket, és nagyon komoly atmoszférát teremtett az olvasáshoz és hallgatáshoz. És hát ma már megmosolyogtató az a
számított klassznak. És azt gondolom, hogy ha már említettem a nyelvtanulást, akkor ha az ember hallja is azt, amit olvas, hiszen itt egy az egyben szerepelt a könyvben szereplő szöveg, volt hanganyagként feldolgozva, akkor pillanatok alatt szert tehet egy egészen tűrhető kiejtésre is, és nem fut bele azokba a problémákba, hogy bár felismeri az angol, német, spanyol, olasz, francia vagy stb. Nyelveken lévő szavakat, de kiejteni nem tudja őket, és az életben meghalva teljesen mást gondol róluk, máshová teszi. Hát ezt ki lehet küszöbölni akkor például, ha ilyen és ehhez hasonló könyveket olvasunk és hallgatunk. Na de elég a felvezetésből, mert nyilván az érdekel benneteket, hogy milyen is volt ez a sorozat. Mai napig nem tudom, hogy hány kötet jelent meg belőle. Én azt arra emlékszem, hogy egy karácsonyra sikerült beszerezni 3 ilyen kötetet, 3 hangkazettával, és hát nagyon boldog voltam, hónapokra lekötött. Főleg például, ha nem kellett suliba menni, mert volt egy jó kis torokgyulladás, meg fázás, és otthon lehetett maradni. Akkor az ágyban ezt olvasgatva, mellettem a magnón hallgatva, hát az egy nagyon komoly trip volt. Emellett még a gyűjteményem részét képezi ez a kötet, ami talán váratlan. Nem hiszem, hogy sok otthonban jelen van, ugyanis ez teljesen véletlenszerűen került hozzám, és az egyetlen olyan kötet a Masters of the Universe, a He-Man és társainak világából, ami egyébként egy kalandjáték kockázatkötet. Ezt viszont most félreteszem. Egyrészt, hogy csikázzalak benneteket, és ha úgy gondoljátok, hogy érdemes lenne esetleg ezzel egy játékot lebonyolítani, vagy részletesebben bemutatnom, akkor kérlek, hogy majd a kommentek közé alul írjátok be, hogy készítsek egy ilyen videót. Őt most egyelőre sárga macskának félretesszük. Tehát az itt lévő kötetek a He-Man meets the Beast, vagyis He-Man találkozik a szörnnyel, a Trap for He-Man, vagyis He-Mannek szánt csapda, és a Castle Grayskull Under Attack, vagyis a szürke
Ez már a 80-as évek közepe, azt hiszem, akkor keletkezett a mű, tehát itt már nagyon komoly monitoring, számítógépes munka zajlik, hát ebből Skeletor sem maradhat ki, úgyhogy már nem üveggömbökben néznek, ha látni akarják, hogy mit csinálnak ellenségeik, hanem bizony bekapcsolnak egy számítógépet, még ha annak csontváz portázata is van. Itt látjuk tehát, hogy felpattannak a hátasukra és elmennek a sivatag közepére, ahova Skeletor bemerészkedik egy barlangba, egy piramisba. Ezt még akkor nem tudjuk. Evelyn a biztonságban hátul marad. Imádtam ezeket, nem tudom mennyire látszik jól ezeket a szemeket, amelyek a sötétből figyelik Skeletort. Na az ilyen apróságok, ami azt gondolom, hogy egy grafikust kiemel a tömeg illusztrációkból, nem elégedett meg azzal, hogy bemutatta a főhősünket, az egyik főhősünket, az antihősünket, hanem ilyen apró részleteket rejtett. Hát akkoriban ezektől a képsoroktól azért kirázott a hideg, mert hát gyönyörű szép perspektívában mutatja például itt, ahogy Skeletor varázsbotjával elolvassa a számunkra érthetetlen és elolvashatatlan hieroglifákat, és ebből rájön, hogy egy óriási behemót, egy szörnyeteg lakozik a piramis belsejében, akit felébreszt. És az általa mérges szörnyeteg alig várja, hogy valaki orgára akadjon. Skeletor első terve, vagy tervének első fele. Ezzel sikerül is. Most már csak Prince Adamot, He-Mant kell törbecsalnia ahhoz, hogy a behemót kivégezhesse. Látjuk is, ahogy gyanútlanul lovagol, kísérve a királyi testőrséget. Skeletor és Evelyn pedig a messzeségből figyeli, hogyan, miként fog teljesülni rég áhított vágyuk, hogy kivégezhetik végre He-Mant, a letörölhetetlen Joker vigyor Skeletor arcán. Remek hangja volt a hangkazettán. A behemótot még sütögeti egy kevésszer, ezzel a kecskefejű varázsbottal feltüzelve arra, hogy mindenképp mérges legyen. Ez a figura szintén elég ördögi, persze picit megmosolyogtató is, de akkoriban nagyon emlékeztetett Csappa palotája alatt lakozó Rancor szörnyre. Prince Adam elválik a társaságtól, és ő is megérkezik a sivatag közepi piramisba, már jócskán leszállt az éj, látjuk a hatalmas holdat a háttérben, a csillagos eget. Gyönyörű idilli kép is lehetne, hanem arról szólna a fáma, hogy Tila hangján valaki szól hozzá és segítséget kér. Csak itt tudjuk meg, hogy nem más, mint Evelyn használ egy hangmodulátort, egy hangelváltoztató pisztolyt, amely képes Tila hangját odaidézni, és a barlang mélyéről szólogatja Prince Adamot, aki pedig kardja nélkül, botor módon és vakmerően beszalad a barlang mélyére. Pár kanyarral később már a vöröses izzású barlangban hirtelen szemtől szembe találkozik, találja magát a behemóttal. A képek itt zöldbe fordulnak, nyilván különböző kristályok, különböző barlangrészeket más és más színben világítanak meg. És hát Prince Adam most már az életéért fut, ahogy a behemót ráveti magát, hát nyilván 1000 évig aludt, elég éhes lehet, ha csak egy medvét felébresztünk téli álmából.
és eközben egy hatalmas vízesés állja útját, ami egy folyóba torkollik, vagy egy folyóba önti vizét. Azon keresztül lebucskázva próbálja a nyomait elfedni, és reméli, hogy a Behemothnak esetleg víziszonya van, és nem fog utána jönni. Eközben Skeletor egy alsó képállásból Evelinnel a háta mögött és pár gyémánttal, meg némi repülő sárkányékkal megfűszerezve már előre iszik a medve bőrére, ünnepli fergeteges és fenséges győzelmét He-Man és társai felett. Hát ez a kép különösen izgalmas, különösen horrorisztikus volt, ahogy Prince Adam leskelődik, és a háttérben a barlang mélyéről hirtelen felvillan egy tüzes szempár, a Behemoth ismét a nyomára bukkant. Nem áll le az üldözésével, a barlang mélyén szakolgatva halad előre. Eközben, mindeközben a táborban feltűnik, hogy Prince Adam már régóta nem jött haza. Így őröket küldenek utána, de Teelának van egy rossz érzése, és van egy sejtése, ahogy gyakran ez megesik a nőknél. És elindul kezében híres kígyós varázsbotja. El is ér a piramis szájához. Belép, de egy furcsa társaság fogadja. Ezerlábú gyíkok, orkokra jellemző harcosok támadják meg, kénytelen át életéért küzdve elmenekülni. Visszaérve a táborba, Orko felvilágosítja arról, hogy ideje lenne mégiscsak visszafordulnia, ha már úgy érezte, hogy ott lesz Prince Adam, és elvinnie ezt a nagyszerű kardot, mert hiszen Orko azon kevesek egyike, akik tudják Adam herceg rejtélyét, vagyis, hogy ő He-Man, ezt az ősi toposzt, amit a Superman, a Pókember és csomó más Marvel és DC komik univerzumtag tud, tehát a kettős élet, a kettős én, az itt is előfordul. Teela nem vállalja a feladatot, maga Orko megy előre, és hát különböző apró trükkökkel kijátsza az orkokat, kijátsza az ezerlábúakat, sőt, magát, a Behemothot is orron vágja ilyen bátor varázsló Orko, hogy végül Prince Adam kezébe adva a varázskardot elénk álljon He-Man, a maga tökéletesen kidolgozott, tömegnövelt és szálkásított izomzatával. És ahogy az várható is, a kard egyetlen súlyintásával miszlikre aprítsa a szerencsétlen Behemothot. Na jó, most túloztam, a történet szerint a Behemoth ismét mély álomba merül, amely majd újra 1000 évig tart. Hát nem tudom, melyik a jobb. Végül egy összekacsintás a kis varázslóval, és történetünk ilyen kurtán furcsán ér véget. Itt látjuk az ismét álomba szenderült Behemothot. Lehet, hogy a grafikus némileg utalni akart arra, hogy hát a gyermekek is elaludhatnak, bár elég horrorisztikus történetet kaptak, de hát azért minden jó a vége. Most vettem észre, hogy nagyon elszaladt az idő, ahogy így részletesen végignéztük ezt a kötetet. Ha érdekes még a többi rész is, illetve a kalandjátékos Masters of the Universe, akkor szívesen neki fogok egy újabb videónak. Kérlek, írjátok meg, mit gondoltok róla. Én örömmel idéztem föl ezt a régi és szerintem még mindig a maga módján időtálló sorozatot. Köszönöm.